Üzen az ég. Üzen az ég éjjel-nappal. Szól hozzád szép madarakkal. Ülj némán egy fatövébe, nézd magadba, s fel az égre. Eldalolják, mit kell tenned, teremtődnek, mind felelj meg. Jó tanács. Kanyargós utakon jöttél, templom kapujához értél. Úgy lépj be szent szép terébe, mint homályból napfényébe. Benned mi rossz, hajítsd messze, űzzed, kergesd világ végre. Jónak mit vélsz is hagyj szállni, téged akar az ég látni. Ne töltse be lelked semmi, új utakra így tudsz lelni. Magadról is feledkezzél, s mint egy gyermek úgy érkezzél. Üzen az ég, hallgass szavát, angyal hozta szép dallamát, engedd hozzád közel jönni, hagyd szívedben fészket verni. Távol az utaktól. Ha erdőn az utat járod, kerek marad a világod, utitársad akad 100 is, megláthatod, amit más is. Járt utaktól messze, távol, tündérleány dalol, táncol. Aki mindent elhagy érte, azé az ő hangja, szíve.